kékjei. 100 év, s meghaltam volna úgy is, vigasztalódott Vécsei. Lánner György sír, s a földre nézett. Damjanok szekéren feküdt. Leiningen felmentő honvédek árnyát kerestek mindenütt. S a táj olyan volt, mint a fácán. Tarlók, fák, vérző foltjai, és ők tarkán, libegve hátán, elhulló bús szép tollai. Aradon így. A pesti téren is ütötték a dobokat, de ő nem félt, csak arca széle vetett rózsálló lobokat. Mosolygott, mi bánta, hogy vége? Branyiszkónál nevét az égre karcolta kardja, a híres. Ez volt Dembicki hadsegéde, Abakurt Károly ezredes, s mi elfeledtük. A miniszter, bár hívták, maradtak egyedül. Az Aldunán szólt, mely a gázló, s vénember már nem menekül. Leszek Bitófán harci zászló, ha sorsom ezt így rótta ki. S ha bár magyar volt Csány László, úgy halt meg, mint egy római. Kötél, golyó, hóhérbártya. Várfogságra ítéltették. Főbe lőtték, kivégezték. Kötél, golyó, hóhérbártya. Kín, keserves könnyikárja. Hulló vérrel keveredve, egyre csak folyt csak egyre. Cseppje sem ment veszendőbe, patakzott a vérmezőre. Körülöttünk fény, glória. Boldogságos Szűz Mária hívta őket maga mellé. Jó példára, intőjellé. De ott sincsen nyugodalmuk, aggodalom éjjük, napjuk. Késő utód, mondd, megérte vérünket, hogy adjuk érte? Varjakkal árad az ég, hajnal gyümölcsfái megörnyednek a sáncon. Láthatárunk iszonyú kilincsei, sorsunkra nyitják a minden sívok ablakait, a tömegsírokat. Zászlóba pelenkázott halottainkat tisztába teszi az anyaföld. Felettük, majd sárga kürtökkel rivalgatök. Meddővé tonyult az ágyuk haláltojó csöve. Legyőzetésünk földnemes levében savanyodik a rét. Vásárfiának megalkodott rá Kalmár Európa. Vérpadok árnyékából a cifraszűrünk felöltjük. Eltakarni karmeszte árvaságunk, hóhérnál mézéből hadjót hosszú kötelet csorgat az ősz. Fúrdoklik az raditály. A homlokok mögött gyötrelmünk 13 kötélcsontból összetolott magasán. Félreverjük a harangokat. Bitófa mankóidon hová igyekszel ország? 100 000 fölakadt szem, a meszteség, és a világ két púsat átütő kozárpikán térbe fordul az elnémített föld. Gondolatok a csönd gerillái. Ultima bătălie a luptei de independență a avut loc la Timișoara, pe 9 august. În luptă, Bem a fost rănit. Tunarii săi au rămas fără muniție, astfel încât trupele sale nu au putut evita înfrângerea decisivă. Auzind de înfrângerea lui Bem la Timișoara, Coșut a demisionat și a predat puterea lui Gheorghei, care a depus armele în fața armatei ruse la Șiria, la 13 august 1849. Coșut a părăsit țara și s-a refugiat în Turcia. Pe 2 octombrie
Cetatea Komárom a deschis de asemenea porțile în fața inamicului. Lupta de independență a Ungariei s-a încheiat. Ungaria a rămas parte a sistemului administrativ habsburgic, dar ca pedeapsă a fost ștearsă chiar și independența sa, care exista înainte de 1848. Suveranul Francisc Iosif a vrut să se răzbune. Represaliile au fost conduse de Haynau, care a fost numit comandant șef al Ungariei. Guvernul austriac i-a ordonat să aresteze toți liderii rebeliunii și să recruteze soldații în armata imperială. La 6 octombrie 1849, 13 conducători militari au fost executați la Arad, iar Lajos Bottyán, primul prim-ministru al Ungariei, a fost executat la Pesta. Răzbunarea nu s-a încheiat cu execuția eroilor arădeni și a lui Lajos Bottyán. Mai mult de 100 de oameni au fost executați. Cei care s-au ascuns sau au fugit la timp în străinătate au fost executați simbolic, adică numele lor, scrise pe table negre, au fost bătute în cuie pe spânzurătoare, de exemplu Kossuth și Tancic. Ziua de 6 octombrie este zi de doliu pentru națiunea maghiară. Évvel ezelőtt, 1849. október 6-án Aradon a szabadságharc 13 honvéd tábornoka halt vértanú halált. Aulin Lajos a szabadságharc utolsó honvédelmi minisztere. Fontos szerepe volt a tavaszi hadjáratban és az isaszegi győzelemben. Német volt, nem is beszélt magyarul. Német ajkú volt a hadbíróság is, mely kötél általi halálra ítélte a magyar szabadság védelméért. Damjanics János szerb származású honvédtábornok a 3. hadtest parancsnoka volt. Soha nem vesztett csatát. Győzelmeihez nagyban hozzájárult katonai tudása és bátorsága. Lábtörése után kinevezték az aradi vár parancsnokává. A várat 1849. augusztus 19-én átadta az oroszoknak, akik kiszolgáltatták a bosszúéhes Haynaunak. Kötél általi halálra ítélték. Besztefi Arisztid császári tisztből lett a magyar szabadságharc tábornoka. Fontos szerepe volt a honvédsereg vezetésében, a kápolnai csatában és a tavaszi hadjáratban. A temesvári csata után csapatát át akarta vezetni Törökországba, végül menekülés helyett a fegyverletételt választotta. Kötél általi halálra ítélték, de ezt kegyelemből golyóra változtatták. Kis Ernő örmény-magyar milliómos volt. Debrecenben az országos főparancsnokságot vezette, majd hadügyminiszter helyettes lett. Világosnál esett orosz fogságba. Haynau főbe lövette. Knézic Károly horvát származású császári tisztből lett honvédtábornok. Részt vett a délvidéki harcokban, a tavaszi hadjárat több csatájában. Világosnál tette le a fegyvert. Az aradi hadbíróság akasztásra ítélte. Laner György katonai pályáját a császár hadapródjaként kezdte. 1848 nyarán már honvéd hadosztály parancsnokként Délvidéken harcolt. A szabadságharc hadiparának irányítójaként komoly szerepe volt a honvédség fegyver és lőszerellátásában. A hadbíróság kötél általi halálra ítélte. 54. születésnapján végezték ki. Az örmény gyökerű Lázár Vilmos is elhagyta a császári királyi hadsereget, hogy a magyar szabadság oldalán harcoljon. Az észak-magyarországi hadtest hadosztály parancsnoka volt. Bem József ezredessé léptette elő. Kárásevesnél esett fogságba. Golyó általi halálra ítélték. 34 évet élt.
A legfiatalabb aradi vértanú gróf Leiningen-Westerburg Károly német főnemes volt. Magyar felesége révén magyar nemzeti érzülettel állt a szabadságharc oldalára. Előbb a szerbek ellen harcolt, majd a tavaszi hadjáratban Buda bevételénél Komáromnál vívott sikeres ütközeteket. A hadbíróság felakasztatta. 30 éves korában halt mártírhalált. Nagy Sándor József a császári hadsereg nyugdíjasaként hősiességével kitűnt a temesvári, a szolnoki csatában. A tavaszi hadjáratban a fősereg lovassági parancsnoka volt, Buda ostrománál személyesen vezette rohamra katonáit. A komáromi, váci és debreceni csata után Világosnál tette le a fegyvert. A hadbíróság kötél általi halálra ítélte. Schweidel József osztrák nemes, császári tiszt volt a Sándor huszároknál. Ezredét a forradalom kitörésekor Bécsből hazavezette Magyarországra. Honvéd lett, a Feldunai Hadtest hadosztályparancsnoka és a kormány székhelyeinek városparancsnoka. A világosi fegyverletétel után az aradi hadbíróság golyó általi halálra ítélte. Pöltenberg Ernő osztrák származású honvédtábornok. Bár nem beszélt magyarul, lélekben magyar volt, ezért átállt a szabadságért küzdő honvédsereghez. A Pákozdi csatában, majd Görgei felvidéki hadjáratában harcolt. Ő vezette a kápolnai, a győri, a komáromi és a görömbölyi csatát. Vezérőrnagyként került orosz fogságba. 36 éves korában ítélték kötél általi halálra. Török Ignác a császár mérnökkari tisztjeként állt a magyar szabadságharc mellé. Komárom, Buda és Szeged várának erődítését irányította. A világosi fegyverletétel után a hadbíróság kötél általi halálra ítélte. Gróf Vécsei Károly császári huszár ezredesből lett magyar honvédtábornok. Délvidéken, majd a tavaszi hadjáratban harcolt. Jóval a fegyverletétel után csak augusztus 21-én adta meg magát az oroszoknak, akik kiszolgáltatták Haynaunak. A hadbíróság kötél általi halálra ítélte azzal a súlyosbítással, hogy utolsóként végezzék ki az aradi vár tövében, amit nemrégen ő foglalt el a császáriaktól. Végig kellett néznie társai akasztását, akik sorra búcsúztak el egymástól. Vécseinek már nem volt kitől búcsút vennie, ő Damjanic holttestéhez lépett, és megcsókolta a kezét. Ameddig a történet csillaga röpíti a múltakba sugarát, a szem saját kezünkben mindenütt, saját szívünkre célzott gyilkot lát, s az öngyilkos kéz hányszor száll ránk. Isten csodája, hogy még áll hazánk. Így hordozunk sok százados sebet, keblünk soha be nem gyógyulhatott. Mérget kellett mindenkor innia, ki sebeinkre önte balzsamot. Valami rossz szellemtől származánk, Isten csodája, hogy még áll hazánk. S míg egymást martuk szennyes koncokért, mint a szeméten a silány ebek, azt vettük észre csak, hogy ez alatt az oroszlánok itt teremtenek. Jött a tatár, jött a török ránk, Isten csodája, hogy még áll hazánk. Ott foly sajó, oly görbén kanyarog, mint ember, aki görcsben haldokol. Ott haldokoltunk, vérünk ott szívál, az óriási nadály, a mogol, s holttesteinket fölfalá a láng. Isten csodája, hogy még áll hazánk. S ott van Mohács, ott nyomta a királyt sárkoporsóba páncélos lova, s készült számunkra a ledölt király kardjából a rettentő zabola.
melytől még most is ég és vérzik szánk. Isten csodája, hogy még áll hazánk. Csend van. Itt-ott a pernyét, s az eltévedt éjjeli lepkét magasba vágja az őrtűz, előre kapott lángja. A venyige serceg sír, mintha jövője fájna. Újra sötét a csend. Alul álmában felhorkan, a nád gyanúsan zizeg. Tó tükre tocsan, gyűrűi várja meg. Micsoda nyugalom! Hallod, harang sír egy távoli város leomlott templomában. Hangja megrezzen szemedben az idegen határon. Testvére itt áll, ágyúba öntve váltol, de nem hallja őket sem London, se Konstantinápoly.